Előfordult-e veled, hogy ölni tudtál volna egy kis csokiért? Tudtad, hogy nem kéne, de oda mentél a pulthoz, beraktad a kosaratba és a szádba tönted. Aztán megbántad. Ugyanazon a napon volt valami nézeteltérésed a pároddal, és olyat vágtál a fejéhez, amit szörnyen megbántál utána. Aztán idegesített a gyereked, az anyósod. Egész nap kábult voltál, zombi voltál. Előfordult-e veled ilyesmi? Kommenteld ide gyorsan. Igen, nem. Ha ezek a dolgok előfordultak veled, és gyanítom, hogy sokatok válasza igen, akkor bizony könnyen lehet, hogy nem volt elég mély alvásod az előző éjszaka. Mély alvás és csoki, mély alvás és házastársi konfliktus. Mi van? Bizony, ezek a dolgok összefüggenek nem csak a napi jólétünkkel vagy kevésbé jólétünkkel, hanem hosszú távon az Alzheimer-kór megelőzésével is. Erről lesz szó ebben a mai videóban. Engem Fehér Zitának hívnak. 13 évig voltam Angliában demensápoló. Saját szememmel láttam, hogy mit tesz ez a betegség egyébként teljesen normális és funkcionáló emberekkel hosszú távon. 24 órás ápolásra szorulnak, teljesen kiszolgáltatottak lesznek, és akit igazán megvisel ez a betegség, az a családjuk. Úgyhogy írtam erről egy könyvet, és elindítottam ezt a YouTube csatornát, hogy segítsek a hozzátartozóknak. De igazából, ami engem mindig is nagyon érdekelt, az az, hogy hogyan lehet megelőzni. Mit tehetek én a saját hétköznapjaimban, hogy ne járjak egyszer úgy, mint azok az emberek, akikkel dolgoztam. Úgyhogy alaposan nyomába eredtem a demencia megelőzésének, és amit tanultam, meg is osztom veled ebben a videóban és a következőkben is. Az alvás témájában tőlük tanultam a legtöbbet. Ebből a videóból pedig meg fogod érteni, hogy mi a közvetlen összefüggés az alvásod minőségével és az Alzheimer-kór megelőzésével, vagyis az agyad egészségével. A videó második felében pedig nagyon konkrét, hétköznapokba is beilleszthető tanácsokat fogok neked adni arról, hogy hogyan védheted az agyadat rövid távon, a mindennapokban és hosszú távon az Alzheimer-kór megelőzéséért. De először nézzük meg, hogy mi is az, amit meg akarunk előzni. Szóval ebben a betegségben az történik, hogy nagyon konkrétan az agyban felgyűlik a trutyi, aminek a tudományos neve egyébként béta-amiloid, de hát trutyi. És most ebben a videóban azt nézzük meg, hogy mi köze mindennek az alváshoz. És egyáltalán miért töltjük életünk egyharmadát teljesen öntudatlan és nem produktív állapotban. Ahhoz, hogy ezt jól megértsd, képzelj el egy lakásfelújítást. Szóval a lakásfelújításban az történik, hogy serényen dolgoznak ugye a munkások, nagyon intenzív munka folyik nappal, csak hogy, mint minden munkának, a lakásfelújításnak is vannak bizonyos melléktermékei. A por, a törmelék, a dobozok, mindenféle olyan cucc, ami a munkával együtt jár, és nem is lehet kiküszöbölni. Most ahhoz, hogy ez a lakásfelújítás másnap is tudjon folytatódni, annak kell történni, hogy éjszaka meg kell jelenni egy takarítóbrigádnak, akiknek ugye el kell söpörni azt a rengeteg koszt. Ha ez nem történne meg, ugye könnyen belátható, hogy akkor így felgyűlne a kosz, és akkor a munkásoknak azzal kellene kezdeni egy bizonyos pont után, hogy így átgázolnak, meg félrelökik azt a rengeteg sittet, meg port. Pontosan ugyanezt történik az agyadban is. A lakásfelújítás analógiában maga a munka az a nappali működése az agyadnak. A serény munkások az idegsejtek, akik végzik a munkát. A rengeteg sitt és a por az tulajdonképpen nem is analógia, biológiai melléktermékek képződnek. És az agyunk gondoskodik arról, hogy éjszaka működésbe lépjen az éjszakai takarító brigád, akiket egyébként úgy hívnak, hogy glia sejtek, és ők tényleg ezt csinálják, kitakarítják az agyat azoktól a melléktermékektől, amik a nappali működés során képződtek. Ezt nagyon könnyű egyébként beazonosítani, te is érzed, amikor már este felé van, hogy úgy nehezebb a gondolkodás, már nem olyan tiszta az agyad, már fáradsz,
És egy jól kialudt éjszaka után, amikor kitakarítódott ez a cucc, akkor meg friss vagy, frissek a gondolataid. És talán azt is észrevetted, hogy az embernek a legjobb gondolatai, a legkreatívabb gondolatai reggel képződnek. Vagy a kávé fölött, vagy a zuhany alatt, amikor még úgy kicsit félig alszunk, de még nem kezdődött meg a napnak ez a nagyon ingergazdag része. Ami nagyon fontos, hogy az éjszakai takarító brigád, a gliasejtek csak is és kizárólag mély alvásban tudnak takarítani. Úgyhogy nézzük meg, hogy mi az a mély alvás. Hogy jól megértsd, hogy mi is történik mély alvásban, nézzük meg, hogy miből áll az alvás. Az alvásnak ugyanis vannak szakaszai. Gondolj arra, hogy amikor leteszed este a párnára a fejed, akkor mi történik veled? Az történik, hogy van egy ilyen átmeneti szakasz, amikor úgy menjünk bele, még se nem alszunk, se nem vagyunk ébren, ilyen kellemes, ellazult szakasz. Utána, amikor már úgy elvesztjük a tudatunkat, egy úgynevezett REM szakasz következik. A REM az a Rapid Eye Movement angol kifejezésnek a rövidítése, mert hogy azt jelenti, hogy gyors szemmozgás. Mert hogy ez tényleg az, amikor REM szakasz van, akkor oda-vissza nagyon gyorsan mozog a szemünk, és az agyunk rendkívül intenzív. Ez az a szakasz, amikor álmodunk. És gyakorlatilag az álmokkal, az érzelmek feldolgozásával kapunk egy teljes pszichoterápiát. Minden egyes éjszaka. És ezért van az, hogy ha ezt nem kaptad meg, és nem történt meg a pszichoterápia, és benned maradtak azok a haragos érzelmek, és nem tudod szabályozni az érzelmeidet, akkor rá fogsz kiabálni a férjedre, a gyerekedre, a demens anyósodra, mert nem tudod szabályozni az érzelmeidet. Borzasztóan fontos, hogy legyen jó minőségű REM szakasz az érzelmi, lelki, pszichés állapotot szempontjából. Amikor a REM szakasznak vége van, akkor következik a mély alvás. A mély alvásban pedig megkapjuk azt, ami a testünk számára a legfontosabb, teljes fizikai bio-wellness terápiát. Amikor azt kérdeztem a videó elején, hogy volt-e olyan, hogy egy át nem aludt éjszaka után ölni tudtál volna egy kis csokiért, bizonyára a válaszod igen volt, akkor annak az a magyarázata, hogy mély alvás közben rendeződik a vércukor. És ennek van egy nagyon-nagyon érdekes összefüggése. Hogyha szeretnél fogyni, de azt érzed, hogy nem tudsz ellenállni az édességeknek, a szénhidrátos dolgoknak, akkor először nem magadat kell kényszeríteni arra, hogy már pedig ellenállok, mert nem fogsz tudni ellenállni biológiailag, hanem az alvásodat kell rendezni. Mert ha az alvásod jó, rendeződik a vércukrod, akkor másnap sokkal könnyebben tudsz jó választásokat csinálni. Tehát sokkal könnyebben nyúlsz tápanyagdús, zöldségek, saláták, stb. Után, míg ha nem aludtad ki magad, akkor nem tudod rendeződni a vércukrod, és másnap föl fogod vásárolni a teljes pékséget, meg még utána a cukrászdát is. Mert az agyad kiabál azért, hogy gyors energiát kapjon, mert fáradt, nem tudod felfrissülni, és a leggyorsabb energia pedig mindig a cukorból, meg a szénhidrátokból jön. Úgyhogy nagyon fontos, ha fogyni akarsz, mielőtt bármilyen diétába kezdesz, rendezd az alvásodat, és utána jöjjön a diéta. Nyugodtan kijelenthetjük, hogy a jó alvás az nappal kezdődik. Tehát ahogyan nappal éltél, az hatni fog az alvásodra. Az alvás pontosan ugyanannyira fontos, mint az ébrenlét. Ez a kettő adja ki egyben az agynak a jó működését. Az ébrenlét azért, mert akkor vagyunk aktívak, cselekszünk, stb. Az alvás pedig azért, mert akkor áll helyre a rendszer. Biológiailag erre vagyunk programozva. 16 óra nappali aktivitás, 8 óra helyreállítás. REM szakaszban pszichoterápia, mély alvásban bio-wellness, fizikai egészség helyreállítása. Tehát az alvást azt mindig úgy érdemes kezelni, hogy az pontosan ugyanannyira fontos, mint a hétköznapi, tehát az ébrenléti állapot, csak az egy másik létállapot. De attól még az agyadnak ugyanazokra van szüksége, mint amire nappal szüksége van. Tehát szüksége van energiára, amit megettél abból. Szüksége van oxigénre, amit mozogtál abból.
Mindannyiunknak van alvás problémája. Ez azért van, mert eltávolodtunk a természettől. Nagyon sok az inger, nagyon magas a stressz szintünk, kávézunk, rossz kajákat eszünk, és egyáltalán nem kompatibilis az agyunk, ami egy ilyen kőkorszaki szoftverrel fut, azzal a világgal, amiben élünk. Úgyhogy az alvás problémákra nincs is egy ilyen bárkire ráhúzható azonnali dolog, csináld ezt és már holnaptól jól alszol, hanem apró dolgokkal tudunk tenni a hétköznapokban, hogy az agyunknak az egészsége mégiscsak védve legyen, és mégiscsak kapjunk pszichoterápiát a REM szakaszban, és fizikoterápiát a mély alvásban. Úgyhogy nézzünk erre egy-két dolgot. Az első ilyen a kávé. Hát mindannyian imádjuk a kávét. Nincs is vele egyébként semmi baj, mert a koffein az alapvetően egy hasznos anyag, viszont nagyon fontos tudni azt, hogy a kávé az nagyjából 8 órán keresztül marad benne a szervezetedben. Tehát, hogyha te este 10-kor mész ágyba, és délután 4-kor még ittál kávét, akkor az azt jelenti, hogy este 10-kor még van koffein a szervezetedben, és a koffein bármennyire is úgy érzed, hogy rád nem hat. A koffeinnek ugyanis van egy olyan tulajdonsága, hogy ilyen mikroébredéseket tud produkálni, amit te nem veszel észre, de igazából nem hagy olyan nagyon jól lemenni a mély alvásba. Mindenféleképpen érdemes a koffeint időzíteni. Tehát igyál, élvezd, kávézz, de számolj vissza 8 órát a lefekvési időtől, tehát este 10-től visszaszámolunk 8 órát, az ugye délután 2, és akkor idd meg az utolsó kávédat. És utána már max koffeinmentest. Tehát hagyd, hogy kiürüljön a koffein a szervezetedből, hogy az agyad el tudjon lazulni, könnyebben elaludjál, és ne tudjál menni abba az annyira fontos mély alvásba. Alkohol. Tudom. Akkor vagy fura ember Magyarországon, meg még egy csomó helyen, ha nem iszol, megkínálnak, és azt mondod, hogy kösz, nem iszom, így fognak rád nézni, hogy mi van, mintha valami másik bolygóról jönnél. Szóval az alkohol. Igen, a kultúra része, a világ legnagyobb üzlete, sejtszinten, zsigerileg mindenkibe bele van valahogy kódolva, hogy az alkohol az jó. Inni jó. Sztoriznak az emberek, hogy hú, de berúgtunk éjszaka, tegnap este, és így tovább. Ettől függetlenül az agyad, ha csak biológiailag kezeljük, és félretesszük az összes ilyen rárakott társadalmi cuccot az alkoholra, szóval az agyad az alkoholt idegméregként kezeli. Pontosan olyan, mintha így öntögetnél bele mérget. Tehát az agyadat egyáltalán nem érdekli se a buli, se az, hogy ki mit szólt, se az, hogy finom, egy érdekli, méreg. Na most nem az számít Alzheimer-kor megelőzése szempontjából, hogy elszabadult a buli és jól berúgtunk tegnap este. Nem ez számít. Hanem mindig az számít, ami a mindennapokban, mindig, évtizedeken keresztül megtörténik. Tehát a legurított feles, ugye azért, hogy könnyebben elaludjunk. A rendszeresen megivott sör, bor, akármi. Ezek számítanak az agyi egészség szempontjából. Mert ha mindig öntögeted rá a mérget, akkor nincsen lehetősége regenerálódni. Tudom, ide hallom, hogy Zita, nincs igazad, úgy alszom alkohol után, mint a bunda. Azért iszom, hogy el tudjak aludni. Értem, abszolút, mindenkinek a saját döntése ez. De az alkohol, amit okoz, tehát amiért fogyasztod, hogy el tudjál aludni, az nem alvás, hanem az a leszedálás. Az egy zombi állapot, aminek az a fő lényege, hogy nem engedi a mély alvást. És amit elmondtunk a mély alvásról, az agynak a kitakarítása, a takarítóbrigád, a gliasejtek nem tudnak aktivizálódni, mert az alkohol molekulái nem hagyják, hogy lemenjél a mély alvásba aludni. És ez a fő veszélye. Ha nincs mély alvás, bemarad a kosz az agyadban. Ha nincs mély alvás évtizedeken át, felgyűlik a kosz az agyadban, és ott van az Alzheimer-kor. Nézzük néhány dolgot, amit a hétköznapokban meg tudsz tenni az alvásodért. Kezdjük egy olyan dologgal, ami egyáltalán nincs benne a köztudatban, ez pedig az,
hogy reggel menj ki az erkélyre, vagy a kertbe, és legyél természetes fényen, körülbelül 10 percig. Ez azért nagyon fontos, mert ezzel a természetes fénnyel lekommunikálod az agyadnak azt, hogy most kezdődik a nap. Innentől kezdve 16 órát fönt leszünk, és 16 óra múlva kezd eltermelni azokat a hormonokat, amiktől majd álmos leszek. Ezt, ha megcsinálod csak ennyit, hogy a kávédat a kertben iszod meg, vagy az erkélyen, már nagyon sokat tettél azért, hogy majd este 16 óra múlva el tudj aludni. A következő ilyen dolog az az, hogy minden nap ugyanakkor feküdj le. Az agyad, ez a nagyon okos, ám de kőkorszaki szoftver, nagyon szereti a rendszerességet, mert akkor tudja, hogy mit kell csinálni. Akkor ki tudja számítani, hogy reggel kimentél a kertbe, nekem pont 16 óra múlva kell elindítanom az álmossághormont, a melatonint. Érted? Tehát, hogyha minden nap ugyanakkor fekszel le, akkor azzal jelzed az agyadnak, hogy most kell elindítani a hormontermelést, és könnyebben el fogsz aludni. Tehát segíted az agyadat. Képernyő. Hát ugye ez egy nagyon új dolog, ez a digitális világ, ezzel a rengeteg képernyőidővel. Ha problémád van az elalvással, akkor mindenféleképpen adjál szünetet az agyadnak a képernyőtől, tehát ne puzaráld a telefonodat az ágyban, szóval ne görgess az ágyban már, hanem hagyjál az agyadnak legalább 1 órát, amikor így el tud nyugodni. A görgetéssel egyébként 2 probléma van. Az egyik az az, hogy ez a kék fény, ez azt a jelzést adja az agyadnak, hogy nappal van. És akkor nem érti, hogy mit kéne csinálni. És nem kezdi el az álmosság hormont, a melatonin nevű hormont termelni, hanem továbbra is nappali üzemmódban működik, miközben egyébként már rohadtul fáradt, és nagyon szeretne pihenni, de nem tud, mert folyamatosan azt a jelzést adod neki, hogy nappal van. Ez az egyik. A másik, ami ugyanennyire fontos, az az, hogy görgeted ugye a telefont, és jönnek folyamatosan a rossz hírek. A politikáról, a dubai helyzetről, hogy Irán bombázott, hogy földcsuszamlás volt, és ezek a dolgok akkor is, hogyha nem annyira érintenek téged most ebben a pillanatban, az agyadnak azt jelzik, hogy veszély van. Ő kőkorszaki, ő nem tudja azt, hogy ez egy digitális cucc, hanem csak azt érzi, hogy ez veszély, ez rossz. És elkezdi termelni a stresszhormont, úgy hívják, hogy kortizol. A kortizol meg nem hagy aludni. Ha stressz van, ha veszély van, akkor nem fogsz tudni aludni. És az agyadnak tökéletesen mindegy, hogy tényleg veszély van, tehát 3-dimenziós veszély van, vagy csak digitális eszközből jövő veszély van. Ugyanazt a hormont fogja, a kortizolt elindítani. Amikor lefeküdtél az ágyadba, akkor próbálj meg visszatérni ahhoz a tényleg ősi szokáshoz, hogy ott alszunk, az ágyban alszunk, nem pedig behozzuk a külvilágot, és még további stresszel bombázzuk az agyunkat. Pontosan tudom egyébként, hogy ez mennyire nehéz, meg nem lehet megcsinálni, meg mi egyéb, de a biológiája az ez. A következő az az, hogy mit ettél meg aznap, meg mikor ettél. Gondolj a következőre, hogyha neked tele van a hasad, tehát este 8-kor jól bekajáltál, és 9-10-kor elmész aludni, akkor a hasad tele van még kajával. Tehát az agyadnak nem azzal kell foglalkoznia, hogy szépen elindítsa az álmossághormont, és lenyugodjon, és hagyjon téged aludni, hanem nagy erőket kell mozgósítani azért, hogy megemészze azt a kaját. Na most ez olyan mechanizmus, ami megint csak nem fogsz tudni aludni ettől. Ha az agyadnak emészteni kell, akkor emészteni fog, és egyszerűen nem fog hagyni elaludni. Tehát ha el akarsz aludni, és jót akarsz tenni magadért, akkor legalább 4 órával a lefekvésed előtt már ne egyél. Tehát ugyanúgy, mint a kávénál. A kávénál visszaszámolsz 8 órát, utolsó kávé. Kajánál visszaszámolsz 4 órát, utolsó evés, és utána már nincs semmi. És így fogod tudni hagyni azokat a folyamatokat megtörténni, hogy az agyad elkezdje tudni az elalvásodat előkészíteni. A következő az az, hogy az agyadnak oxigénre van szüksége a működéshez. Nappal is, meg éjszaka is. Na most, az oxigént a mozgásból kapja meg.
hogyha te egész nap ültél a képernyő előtt, meg home office-ban, meg az irodában, meg az autóban, meg utána a kanapén, és nem mozogtál annyit, hogy egy kicsi oxigén menjen az agyadba, nem fáradtál el fizikailag, akkor ott nem lesz oxigén. Ergo, ez is nehezíti az elalvást. Tehát, hogyha elalvási problémáid vannak, akkor az alvás előtti, abban a 4 órában, amikor már nem eszel, abba iktassál bele egy fél órás sétát. Aminek pusztán az a lényege, hogy oxigént adsz az agyadnak. Nem viszel telefont, semmit nem csinálsz, elmész, és jársz egyet a ház körül. Egy jó dinamikusat sétálsz, hogy egy kicsit úgy ilyen módon lélegezzél. Ha ezt megcsinálod, akkor már is könnyebben alszol el, mert az agyadnak fizikailag több lehetősége van az oxigéntől megkönnyíteni az elalvásodat. Ezért mondtam egyébként, hogy a jó alvás az nappal kezdődik, mert hogyha megnézed ezt a folyamatot, reggel reggeli fény, utána mondjuk délután 2-kor megiszod az utolsó kávét, este 6-kor megeszed az utolsó étkezést, este 8-kor elmész egy fél órás sétára, és így készítetted elő az agyadat biológiailag arra, hogy el tudjon aludni. Plusz még nem is nézel horrorfilmet a telefonodon elalvás előtt. Az Alzheimer-kor, meg minden demencia, meg minden krónikus betegség nagyjából azért alakul ki, mert az a világ, amiben élünk, az nem kompatibilis az agyunkkal. Túl sok az információ, túl sok a stressz, túl kevés a mozgás, túl feldolgozott a kaja, és így tovább. Tehát nyugodtan elmondhatjuk, hogy a demencia, Alzheimer-kor az egy ilyen rendszerhiba. De a rendszerhibát azt mi a saját felelősségi körön belül, a saját választásainkkal nagyon erősen tudjuk befolyásolni. Hiszen az, hogy mit eszem meg, azt én döntöm el. Ebben a videóban nagyon alaposan kifejtem a témát. Azt, hogy tanulok a saját alvásomról, és minden nap teszek azért, hogy az agyamat segítsem abban, hogy el tudjak aludni, meg át is tudjam aludni az éjszakát, az megint az én döntésem. Ehhez azt kell tudni, hogy az alvás nem elvesztegetett idő, hanem pontosan ugyanannyira fontos létállapot, mint a napközbeni éberműködés. Én abban a reményben köszönök el, hogy ma megint megértettél valamit abból, hogy rengeteg mozgástered van a demencia Alzheimer-kor megelőzésében, az agyad egészségéért, azzal, hogy minden egyes napon a pici napi döntéseiddel hozzájárulsz az agyad napi egészségéhez is, mert egyébként a mindennapokban is jobban fogod érezni magad, hosszú távon pedig megakadályozod azt, hogy feljöjjön benne a trutyi, a béta-amiloid nevű dolog, ami az Alzheimer-kornak az okozója. Úgyhogy én mára elköszönök, és hamarosan jelentkezem a következő demencia megelőző videóval. Sziasztok!